Sziasztok! Sok szeretettel üdvözöllek titeket a mai Kati kártya videóban. Remélem jól vagytok és jól telik a nyaratok. Szeretném felhívni a figyelmeteket arra, hogy a Kati kártya mellett most már, hát ha nem is heti szinten, de így 8-10 naponta fölteszek egy újabb videót, aminek az a neve, hogy Manó kártya. És ez egy rövidebb videó, ilyen kis rövid manós üzenetekkel, ami szerintem nagyon jó pofa, és ezek a videók nincsenek időhöz kötve, hanem amikor rád talál, akkor éppen lehet, hogy egy hasznos információt, üzenetet tudnak a manók közölni veled. Ez ilyen intuitív alapon működik, ásványokkal vannak megjelölve a kártyák, és amelyik szimpatikus, azt választod, és utána mindegyiket fölfordítom, és felolvasom a kiválasztott ásványokhoz tartozó különböző üzeneteket. Úgyhogy szeretettel várlak a manós kártyáim videósorozatban is, de most akkor folytassuk továbbra is az állatos kártyapaklit használom a Kati kártya videókban, és akkor lássuk, hogy erre a hétre mit üzennek nekünk az állatok, a természet, megint jön állítólag a kánikula, úgyhogy még élvezhetjük a nyarat, és akkor lássuk. Kedden délután, este fele, mit üzennek nekünk? Hopp! Hú, de klassz! Ez még talán egyszer sem húztam. Tengeri csillag, szellem, nyílj meg a lehetőségeknek. Ez nagyon szép. Kicsit olyan, mint egy ilyen extra szem, ami mindent lát így maga körül, és ez, hogy így öt ága van a csillagnak, ez kicsit azt is jelképezi, hogy lehetőségeknek, tehát bármilyen irányban elindulhatsz. Sokszor ugye az ember a megérzései alapján választ különböző lehetőségek közül, de majd mindjárt meglátjuk, hogy mit mond a kártya konkrétan a kiskönyvben. De nekem ez jön le, hogy mint az ötágú csillag, hogy többféle lehetőség van előtted, és most lehet, hogy egy olyan szakaszba ért az életed, ahol el kell dönteni, hogy melyik irányba indulj el, és lehet, hogy több irány is szimpatikus, és ilyenkor nagyon nehéz ugye dönteni. És ilyenkor a legjobb ugye az intuíciódra hallgatni, és időt adni, ha nem sürgetnek, akkor mindenképp érdemes ilyenkor időt adni magadnak, és végig gondolni, meditálni, aludni rá többször, és egyszerűen hagyni megérni benned a gondolatot a különböző variációkba, és utána dönteni. Mert utána könnyebb dönteni, mert megérik benned a döntés. És akkor lássuk, hogy mit mond a könyv. Ez egy nagyon klassz kis kártya, 59-es. No, lássuk. A parton kinyújtózó tengeri csillag kitárja egész testét a nap sugarai a lehetőségek végtelensége előtt. Ha a látóhatár felé tekintesz, te is meg tudsz nyílni a végtelen lehetőségek előtt. Ez egy kérdés. A szellem olyan utakat tud mutatni neked, amelyekről legmerészebb álmaidban sem gondolnád, és biztosítja, hogy a lehetőségek soha ne érjenek véget. A tengeri csillag szellem most arra buzdít, hogy nyújj túl a hétköznapi érzékelés és a komfortzónád határain, mely nagyot álmodni, nagyot remélni, és még nagyobbat hinni, hiszen csodálatos lehetőségek ragyognak most rád. Érezd őket! Sütkérezd bennük, nyílj meg az inspiráció előtt. Ez a kártya nagyon jó előjele annak, hogy a tengeri csillag szellem eljött, hogy emlékeztessen a végtelen lehetőségeidre. Hát ez nagyon szép. Ezt, hogy a legmerészebb álmaidban sem gondoltál volna valamire, ugye ez csak akkor tud eljönni számodra, ha kilépsz a komfortzónádból. Minden növekedés és változás az az embernek a komfortzónáján túl történik,
És most ez a tengeri csillag és a kiskönyv üzenete erre buzdít, hogy ahhoz, hogy ezeket a lehetőségeket ki tud aknázni, és pozitív változást, vagy előrelépést hozzon az életedbe, ahhoz merni kell kilépni a komfortzónádból. Ez a sárga, ugye ez a napfonat csakra, ez a pocakodnak az energiaközpontja, az az akaraterő, a tettek mezeje, a cselekvés. Úgyhogy abszolút döntéseket kell hozni, és merni kell ezeken a döntések alapján lépni. És akkor lássuk még, hogy a Secret kártya ehhez még mit szeretne hozzáadni. Ugye a komfortzónánkból senki nem szeret kilépni, de ha valaki gyakorolja, akkor ez egyre könnyebben megy neki, mert rájön, hogy azáltal, hogy kilép a komfortzónájából, fantasztikus lehetőségeket tud bevonzani és észrevenni az életben, amire nem is gondolt volna, hogy ezt a könyv is mondja. De sokszor nagyon-nagyon be vagyunk korlátozva gondolatilag azokkal a mintákkal, amiben élünk, és ami a hétköznapunkat meghatározza, és nem látunk túl rajta. No, legyen ő. Most érezd jól magad. Most legyél boldog. Most érezd jól magad. Ez az egyetlen dolog, amit tenned kell. Ha csak ez az egyetlen dolog, amit ezekből a tanításokból kapsz, már akkor is a kezedben van a titok legnagyobb része. Hát ez nekem ezzel a tengeri csillaggal úgy függ össze, hogy ugye amikor kilép az ember a komfortzónájából, akkor az sokszor ilyen bizonytalansággal tölti el, meg félelmekkel. És ez a kártya arra buzdít, hogy minden egyes pillanatot éld meg pozitívan és boldogan, és akkor is, ha félsz, vagy kétségeid vannak, próbáld mindig a változásnak a jó oldalát nézni, és boldogságot érezni ezekkel a jó minőségekkel kapcsolatban. Arra kell koncentrálni. Nem a félelmekre, meg a gátlásokra, hanem az, ami kisülhet ebből a változásból, ami jó következhet belőle. És akkor még adok nektek a kis saját kártyáimból még egy kiegészítő üzenetet. És ha erre az érezd jól magad mostra koncentrálsz minden szituációban, akkor a félelmek is sokkal kevésbé lesznek érezhetőek, vagy nem is fogod észrevenni, mert a jóra koncentrálsz, és egyszer jól érzed magad a bőrödben. Na, melyik legyen ő, meg legyen ő. Bőség tengere. Teljesen összefügg ezzel, amit mondott, a végtelen lehetőségek tárháza. Ugye itt is ez a kis manó, azokat az érméket halásza ki a tengerből, amit neki szán az univerzum, a spiritualitás, és ezek az ő érmei. És ez is, ahogy megérzed, meg átgondolod a dolgokat, meg rájössz dolgokra, fogod tudni, hogy melyik az az érme, ami a tiéd? Mit kell kihalászni? Jó, és még jött az, hogy üzenet, kommunikáció. Ez színben teljesen jó passzol ehhez a kártyához. Hát
Hát ez lehet, hogy arról szól, hogy kapsz egy üzenetet, egy teljesen váratlan dologról, ami a komfortzónádon kívül esik. De ez a kártya arra szólít föl, itt is a szívecske rajta, hogy ezt az üzenetet fogad szeretettel, és lehet, hogy van benne számodra egy nagyon jó lehetőség, és ezt érdemes végig gondolni, és lehet, hogy meglátod az üzenetben azt a végtelen lehetőségek egyikét, amit a tengeri csillag mond, hogy tényleg minden lehetőség ott áll előttünk, és annyira bekorlátoz minket a hétköznapi teendők és azok a minták, amit megszoktunk, hogy nem tudunk ezeken túllépni, vagy nagyon nehezen. No, ezeket küldöm nektek erre a hétre. Tehát tényleg arról van szó, hogy merj kilépni a komfortzónádból, és ne félj tőle, hanem koncentrálj mindig az aktuális helyzetedre, és abba a jó dolgokat meglátni, és halász a bőség tengerében. Na, nagyon klassz, legyen nagyon szép hetetek, további szép nyaralást és nyarat kívánok nektek, élvezzétek a tengert, a szabadságot, a jó időt, innen folytatom legközelebb. Sziasztok!